Vásáros Naminy számtalan beruházásra nyert forrást a terület és település fejlesztési operatív program keretéből. Legutóbb energetikai korszerűsítésre nyert fejlesztési forrást a város a Kisvárdai tankerület 3 intézménye számára. A település polgármestere elmondta, az önkormányzat és a tankerület között jó a viszony, ennek köszönhetően a beruházásokat is összehangolják. Ennek az összhangnak az lett a következménye, hogy a gimnáziumunk, a II. Rákóczi Ferenc gimnázium energetikai fejlesztése teljes szélességben, teljes körben megvalósul. Volt egy része, amit a tankerület, volt egy része, amire mi pályáztunk, így aztán az önkormányzati pályázatból a nyílezáró cseréje, illetve a hőszigetelés és napelemes rendszer kiépítése megtörténik. Elmondhatom büszkén a volt iskolámra, hiszen a 5. iskolában nőttem föl, ott voltam tanító és ott lettem igazgató is. Szintén sikerült egy pályázattal egy ilyen 270 millió forintos nagyságrendben energetikai fejlesztést kivitelezünk, majd sikerül majd kivitelezünk, a pályázat az nyertes pályázat, itt is a kazánrendszer cseréjén túl nyílászáró cseréje, illetve itt is a teljes hőszigetelés megvalósulhat majd. A három beruházásra összesen mintegy 700 millió forintot nyert Vásáros Naminy. Itt a II. Rákóczi Ferenc gimnáziumban legutóbb tavaly ősszel egy 135 millió forintos korszerűsítés fejeződött be. Többek között új tantermet alakítottak ki, és eszközbeszerzés is történt az intézményben. A beruházások a Vásáros Namiényi Általános Iskola tagintézményét is érintik. A Vitkai Kölcsei Általános Iskolánkban, amely az ötösnek a tagintézménye, itt szintén megvalósulnak azok a elemek, amelyek a tankerületi pályázatban nem voltak ott, ugyanakkor ebben a projektben szerepelhettek, itt is az energetikai fejlesztés széles körben és teljes körben megvalósulhat majd. Bízunk abban, hogy a számláink bár most ugye már tankerületet terhelik, de közelíteni fognak a nullához, ezáltal nem csak környezettudatosan és környezettudatra neveljük a gyermekeinket, hanem mi, mint önkormányzat is élen járunk ebben. Az oktatási intézmények felújítása után is folytatódnak a fejlesztések Vásáros Naményban. A Zöldváros projekt keretében megújul az Ötvös Kúria és az Ötvös utca is.